Hey, Eddie! Hey, Vir! Hey! Innen megyünk tovább, ez is valami North Caroline-en belül lesz egy másik hely, és meg lett keverve az egész dolog, úgyhogy most egy 4 órát át kell vezetnünk, aztán végeztünk, akkor megjöhetünk is vissza. Keverés az egész, és ha végeztünk, utána megyünk fel Virginiában 8 órát, és onnan kell hazajönni, ami meg lesz egy ilyen 12, 13, 14 óra, attól függ, hogy hányszor állunk majd meg. Feel it deep inside me. I wanna ride it, can't fight it. I might as well rely on the drum beat. DJ pump the low end frequency. Can't hide it, I won't deny it. Cause I'm addicted to drums and I'm a slave to the dark beat. Délre végzünk, nem tudom. A lényeg az, hogy a macska barátom azt mondta, hogy végeznünk kell délre, de az nagyon érdekes lesz. Mindegy. Követjük a parancsot. If you can, you would pay for Unga Bunga. Who knows? Elindultunk Virginiából Tennessee-be, Nashville-be. Végre eljött az idő, hogy megnézzük Tennessee-t. Kíváncsiak milyen lesz, most éppen majd szállást fogunk keresni, mert közben a hétvégén lesz egy nagy rendezvény, a Panthers meg a Titans játszik egymás ellen NFL mérkőzést, és dugig van a város, olyan szinten, hogy most végre találtunk egy 2 szobás helyet, nem egy szobás, egy szobát találtunk, és mire lefoglaltuk volna, addigra lefoglalta más, úgyhogy most keresnünk el egy másik helyet. És ráadásul ez sem nem esővel lett volna, hanem jóval arrébb, olyan fél órára, de mindegy. Ez lesz most. Most meg itt vagyunk Virginiában, és ez egy, azért fontos ez, mert ez egy harcmező volt régen, amikor volt a polgárháború. Most próbáltam utána nézni a neten, hogy melyik fajta háború volt, itt egyelőre még nem találtam meg, de ha meg lesz, akkor valahol kirakom majd a leírását. Érdekes, hogy még túltak itt egyébként, meg jól néz ki a táj és a sok heggyel, meg erdővel. Itt vagyunk már Nashville-be, belül a belvárosba, vagy elég közel hozzá. Ez itt a Nissan stadium, ahol a Tennessee Titans szokott játszani NFL mérkőzéseket. Mai nap lesz az első meccsük, úgyhogy jó sokan vannak a városban, már most elkezdenek parkolgatni. Nem tudom, mikor kezdődik a meccs egyébként. Az ott szembe, amit láttok, az a zöld, az ott egy kivetítő. Azon is lehet nézni a meccsen.